1988-ban a Pécs környéki horvát falvak fiataljaiból alakult a Tanács néptánc együttes. Elsődleges céljuk a magyarországi horvátok néphagyományainak gyűjtése, bemutatása és megőrzése volt. Emellett a szomszédos országok népeinek táncait is műsorra tűzték, és Bartók művei alapján készült tánckompozíciókat is bemutattak. 2012-ben Baranya kultúrájáért nívódíjat kapott az együttes, és ugyanebben az évben elindultak a Fölszállotta páva tehetségkutatón és a döntőbe jutottak, ahol a második legtöbb pontot érték el. Aztán következett Pécsváros kulturális nagydíja, majd a Pro Cultura Minoritatum Hungariae díj. 2018-ban részt vettek a Fölszállotta páva Döntők döntője tévéműsorban. A Tanács néptánc együttes is fellépett a Nemzetiségek napja rendezvényen Pécsett. A mi együttesünk neve az, hogy Tanács. A Tanács egy baranyai horvát páros táncnak a neve, tehát egy horvát kifejezés. Mindig be kell mutatni, mert szerencsére mindig vannak új nézők, akik még nem találkoztak az együttessel. Mi most jövőre leszünk 35 évesek, és elsősorban a Pécs környéki horvátoknak a hagyományait próbáljuk gyűjteni, megtartani, bemutatni, feldolgozni, megőrizni és továbbadni. Ma három szám volt a zenekari számot is számítva, ugye volt egy bosnyák táncok, ezek a környékbeli Szalánta, Kökény, Szemely, Pécs udvar, stb. Falvaknak a táncai. A második a zenekar egy nagyon jó mohácsi válogatást csinált, ugye Mohácson híres tambula zenekarok vannak, és a harmadik rész, most lehet, hogy nem sorrendben mondtam, de a másik tánc, amit táncoltunk, az a drávamenti horvátoknak. Hát ezek a lakócsa, a csizmaverős, azt ismerik sokan talán, mert ez ritkaság a horvátoknál, tehát az ottani Balcs környéki horvátoknak volt a tánca a másik táncos számunk, tehát a drávamenti táncok. Én azt hiszem, hogy a fiatalokat minden jóba könnyű bevonni. Tehát ha ő azt érzi, hogy itt élmény van, itt jó fejek vannak, társaság van, ő kap valami pozitív élményt, és ez érvényes már a kicsi gyerektől elkezdve, tehát nekünk van gyerekcsoportunk is. Abban a pillanatban, hogyha lépjél kettőt, nem kettő, három, akkor nem lesz semmi. Abban a pillanatban, ha egy élmény, megyünk valahova, és boldogság van a levegőbe, és az éneklés, az tánc, az eleve lehetőség arra, hogy az ember boldog legyen, akkor jönnek a fiatalok is. Ami a nehéz egy kicsit, hogy ugye a mai világban van 10 000 darab választható szabadidős foglalkozás, most hogy abból éppen megtalálják-e azt, ami ennek a hagyománynak az őrzése, és itt gondolok magukra a úgynevezett nemzetiségi gyerekekre is, az már nem olyan könnyű, de mi reménykedünk. Én már nagyon régóta táncolok, 91. szeptemberében kezdtem el az utánpótlásban, és 92. januárjától pedig a nagy együttesben. Úgyhogy ezt akárhogy számoljuk, ez benne nagyon sok idő, szinte az elejétől. Szerencse az, hogy a fiatalok, ahogy jönnek, így egy állandó taggal találkoznak, tehát én nem érzem azt, még nem érzem azt, hogy annyira távol lennénk egymástól, holott a generációs különbség szerintem igazán megvan köztünk, de mivel ők csatlakoznak, én meg itt vagyok, így talán nem tűnik fel ennyire, vagy nem érzem ennyire. A tánc pedig, hát akik ismernek, azok azért tudják, hogy minden. Minden vagy semmi, itt a minden dominál. Én 6 éves korom óta táncolok, és 16 éves korom óta pedig itt a Tanács Néptánc Együttesben. Emellett tanítok néptáncot. Nyilván, amikor fiatalabb voltam, akkor még a Józsival is, vagy hát főleg a Józsival gyűjteni is eljártam. Most meg csak inkább a tanítás terén. Nagyon jó kis csapat, úgy gondolom, hogy ez a 10, körülbelül 10 fő, 4-5 lány és 4-5 fiú, tehát így körülbelül összesen együtt följöttek, és együtt jöttek 10 hozzánk, egy nagyon jó kis csapatot alkotnak, és nagyon-nagyon jó viszonyunk van velük. Az előbb említett generációs különbséget én nem, abszolút nem említeném, mert valahogy kiegyenlítődtünk, ők hozták a fiatalos lendületet, mi meg talán át tudtuk adni azt az idősebb kori tapasztalatot, és úgy gondolom, hogy igen, most újból jó a csapat. Lehet, hogy voltak hullámvölgyek, meg nehézségek, mindig, amikor egy generáció változik, vagy egy generáció elmegy inkább, tehát akkor vannak nehézségek, vannak olyan időszakok, de úgy gondolom, hogy ez a mostani jelenlegi csapat tényleg ilyen, ahogy a színpadon lehetett látni, tényleg mosolygós, tényleg vidám, és hát tényleg így
együtt van. A táncegyüttest kísérő és önálló zenei blokkot is előadó Szentendrei Vigad együttest három fiatal népzenész hívta életre. Az azóta kibővült formáció a délszláv népzene dallamait szólaltatja meg olyan különleges hangszerekkel, mint a tambura, a harmonika vagy a darbuka. Fiatalkoruk ellenére több olyan rangos koncertteremben is fellépett az együttes, mint például a MÜPA vagy a Pesti Vigadó, de rendszeresen muzsikálnak táncházakban is. Mi vagyunk a Vigad együttes, és Szentendréről érkeztünk. Édesapám Eredics Gábor itt Magyarországon a délszláv népzenének az egyik jeles képviselője és művelője, és ő kezdett minket tanítani gyerekkorunktól kezdve, és így alakult ki, hogy mi is tovább visszük ezt a tradíciót. Én gyerekkoromtól kezdve jártam a Vujčić együttes próbáira, nekem ez a zene tulajdonképpen a véremben van, és úgy érzem, hogy kaptam egy olyan önkifejező eszközt a délszláv népzene által, amit aztán tudok hasznosítani, és a közösségnek el tudom mondani, amit szeretnék, és ez a többiekre is ugyanígy igaz. A Tanács Tánc Együttesek közös munkát azt nagyjából egy 3-4 éve kezdtük el. Száva József koreográfus úr megkeresett minket, és tulajdonképpen már az első próbán érezhető volt, hogy ez egy hosszú távú együttműködés lesz. Azóta nem csak szakmai szinten, hanem emberi szinten is szoros barátságok kötöttek. Mi minden alkalommal boldogok vagyunk, amikor egy közös fellépésről van szó.